Jayo Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavan Jaya Vrindavan Shri Govinda Gopina Madana Maha Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavan Jaya Radhe Jaya Krishna Shri Govinda Gopina Madana Shri Govinda Gopina Madana Jaya Radhe Jaya Krishna Ramakunda Radha Kunda Giri Govardhan Ramakunda Radha Kunda Giri Govardhan Kanini Jamuna Jaya Jaya Mahabam Kalindi Kalindi Jamuna Jaya Jaya Mahabam Jaya Radhe जहाँ सब लीला कैला जहाँ सब लीला कैला
Gopagam Śivarāmadi Jaya Jaya Jenu Bhaktagam Śivarāmadi Jaya Jaya Jenu Bhaktagam Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavan Jaya Radhe Jaya Krishna Bhanu Jaya Krishna Sundari Jaya Uttama-bhakti Jaya Krishna Sundari Jaya Purnamasi Jaya Jaya Purnamasi Jaya Ami Hiranagari Jaya Purnamasi Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavan Jaya Radhe Jaya Krishna Shri Govinda Gopina Madanamaham Shri Govinda Shri Govinda Gopina Yashodanandana Brajujana Ranjana Yashodanandana Brajujana Ranjana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Balava Girivanadhari Gopi Jana Balava Girivanadhari Yashoda Nandana Vrajajana Ranjana Yashoda Nandana Vrajajana Ranjana
Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Vishnupat Paramahamsa Parabhikjaya Astaptar Satsi Srimad Ave Charana Arvind Bhaktivedanta Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai Shri Shri Radha Shama Sundar Ki Jai Jai Nitai Gaura Premarandi All glories to the assembled devotees All glories to the assembled devotees All glories to Sri Guru and Sri Gauranga Jai Srila Prabhupada Ki Jai. Are we online? Yes. Okay, I see new faces. Látok új arcokat. I'm speaking in English, we're translating into Hungarian. Angolul beszélek, és magyarra fordítjuk. Are there any other languages here? Vannak, akik más nyelven beszélnek? Everybody understands. Mindenki érti. Okay, so. Well, the microphone felrakott. My apologies for last time we had a class was mid-July. Bocsánat, hogy a legutolsó leckénk az július közepén volt. And we're talking about the definition of pure devotional service. Tiszta odaadó szolgálat definíciójáról beszélünk. And we had two classes. És 2 leckénk volt. So this is the third class. Ez a harmadik. That means devotees who weren't here for those classes or didn't see them online may have difficulty following. Ami azt jelenti, hogy azok a bakták, akik nem voltak itt, vagy nem követték online, lehet, hogy nekik egy kicsit nehéz érteni. Who was following the first two classes? Ki az, aki követte az első 2 leckét? Okay, not many. Nem olyan sok. Not that it's irrelevant. Nem az, hogy nem releváns. But it is technical. De technikai. Devotees may, not may, they do question some of the technical and very technical parts of our philosophy. A bakták megkérdőjelezik a filozófiánk technikai, vagy nagyon technikai részeit. Do we need to know them? Ugye kell, hogy tudjuk. Isn't chanting Hare Krishna enough? Nem elég a Hare Krishna éneklése? Well, then you have to explain why our acharyas gave these technical explanations. Akkor viszont meg kell magyaráznod, hogy az ácsárjáink miért adták ezeket a technikai magyarázatokat. What to speak of the many philosophical statements. Nem is beszélve a rengeteg filozófiai állításról. Győri bakták rakják fel a kezüket. Devotees from Győr. Wow, Hare Krishna. Nagyon örülök, hogy vannak Győrből itt bakták.
I'm very happy that there are devotees here from Győr. Legelőször lehet, hogy 88, de 89 után akkor ott voltak ugye a legjobb programok. The first time in 88 or after 89, the best programs were there. És nagyon sok voltak sok bakták, akik onnét vagy arról a környékről jöttek. And there were many devotees who came from there or from this surrounding area. És a templom építésén ők szponzorálták a harangtoronyt és a harangot. And at the building of the temple, they sponsored the bell tower and the bell. Hát nem tudom, azt hiszem rá is van írva a harangra. I think it's inscripted on the bell. Felmászhat valaki megnézni. Someone can climb up and check. Jó, üdvözöljük kedves győri baktákat. So welcome to the devotees from Győr. So back to technical explanations. Śrīmad-bhagavatam is full of quite elaborate philosophy. Vissza a technikai magyarázatokhoz. A Śrīmad-bhagavatam tele van ilyen filozófiával. And Bhakti-rasamrita Sindhu is sometimes not so technical, but very detailed. És a Bhakti-rasamrita Sindhu előfordul, hogy nem annyira technikai, viszont nagyon részletes. Various different types of prema, love for Krishna. Vannak különféle fajtái a prémának, a Krishna iránti szeretetnek. Vibhav, Anubhav, Sattvika Bhav, Sanchari Bhav, Vyabhasari Bhav, different types of bhavas. Ezek a különféle bhávák. Which combined with prema make rasa. És ezek a prémával kombinálódva létrehozzák a rasszát. We stuff our heads with so much information in school. Annyi információval tömjük tele a fejünket az iskolában. By comparison, this is not very much. Ahhoz képest ez nem olyan sok. And this will save us for birth and death, and the things we study in school will guarantee that we stay here in the material world. És ez meg fog minket menteni a születéstől és haláltól, azok a dolgok pedig, amit az iskolában tanulunk, garantálják, hogy az anyagi világban maradjunk. Unless we practice serious Krishna consciousness side by side. Ha csak mellette nem gyakoroljuk komolyan a Krishna tudatot. So, but if anything we should know from the technical and detailed point of view, de azt tudnunk kell a technikai és a részletes nézőpontból, that's this. hogy az ez. The definition of pure devotional service. Akkor ez a tiszta odaadó szolgálat definíciója, az ez. We're supposed to be practicing pure devotional service. Tiszta odaadó szolgálatot kéne gyakorolnunk. We should really know what it is. Igazán tudnunk kell, hogy mi az. And know what it isn't. És azt is, hogy mi nem. Because we may not be practicing pure devotional service. Mert lehet, hogy nem tiszta odaadó szolgálatot gyakorlunk. So there are so many forms of impure devotional service. A nem tiszta odaadó szolgálatnak is annyiféle formája van. Therefore, yes, it is really, if anything, this we should try to understand. Ezért, ha bármit, akkor ezt meg kell, hogy próbáljuk megérteni. So, if devotees want to know, they can go back to the online recordings. Szóval, ha a bakták tudni akarják, akkor visszamehetnek az online felvételekhez. Of verse 1 and 2. Az első és a második részhez.
Before we start, Mielőtt elkezdjük, usually we read out our Nitya Seva results. általában felolvassuk a Nitya Széva eredményeinket. 2 months, a little over 2 months actually, Egy kicsit több mint 2 hónap alatt, and we don't have that many new Nitya Sevas to report. és nincs olyan sok új Nitya Széva, amiről hírt adhatnánk. Uttama-bhakti Eva started a full payment. Uttama-bhakti elkezdett egy új befizetést, Kovács Andrea, third. és Kovács Andrea a 3. új befizetését kezdte el. In full. Teljességében. Egybe Vagy teljesítve. egybe. Fehér Tamás, Luptak Éva, they finished their second full payment. És Fehér Tamás és Lupták Éva befejezték a második teljes befizetésüket. Bas. És ennyi. Specifically for Hungarian devotees, Főleg a magyar bakták számára. here is your God. Itt van az Istenetek. He gives you everything that you need. Megad nektek mindent, amire szükségetek van. It's our responsibility to give them everything they need. A mi felelősségünk, hogy mindent megadjunk nekik, amire szükségük van. Contrary to opinion, the Radhesham are not the pujaris deities. De különféle véleményekkel ellentétben a Radhesham nem a pujárik murtia, They are not new Rajadam deities, és nem új Rajadam murtiai, but they are all of Hungary's deities, de ők egész Magyarország murtiai, and in many places in the world, devotees consider them to be their deities. és a világon sok helyen a bakták a saját murtiaiknak tekintik őket. So individuals, groups of individuals, please come together. Szóval egyének és csoportok, kérlek, gyertek össze. We'll be handing out soon the 2023 financial and overall report for Nitya Seva. Hamarosan ki fogjuk osztani a Nitya Széva pénzügyi és egyéb összefoglalóját. It has 2 aspects. 2 aspektusa van. One is the Nitya Sevas, or the payments that we receive from devotees to sponsor a certain day. Az egyik a befizetések a baktáktól, amiket kapunk, hogy egy bizonyos napot szponzoráljanak. And the other side is what happens with that investment in terms of purchasing real estate that is rented out and generates the income. És aztán a másik oldalon mi történik ezekkel a pénzekkel, hogy vásárolunk ingatlanokat, és ezeket bérbe adjuk, és akkor ebből lesz bevétel. Működik a mikrofonod? Szerintem működik. Kicsit közelebb. So that's it for that. And then just a big thanks to everybody who sponsoring the 2 swims that we had, sponsored swims. És aztán nagyon köszönjük mindenkinek, aki szponzorálta az úszásokat, a 2 úszást. One was across Balaton. Az egyik a Balaton átúszás and volt. the other one was down the Thames. A másik pedig a Temzén. And that was for printing first canto Arab language. És ez arra szolgált, hogy kinyomtassuk arab nyelven az első éneket. If you may want to ask, okay, what's happening? Hogyha meg akarjátok kérdezni, hogy ezzel mi történik? Well, the Lakshmi is sitting in account here in Hungary. A Lakshmi egy magyar bankszámlaszámon van. And if you look at the news, then you'll know that
there's sort of a virtual war between, not virtual, that it's happening on somewhere out in the cloud, but virtual means that it's virtually about to happen. Tehát, hogy épp egy háború van készülőben, tehát nem virtuálisan, hanem valójában. Israel and this Hezbollah in what's it called? Gáz. Beirut, Lebanon. Hogy Izrael és a Hezbollah között Libanonban. And BBT Arabic happens to be situated in Lebanon. És az arab BBT az Libanonban van. And they're trying to move around in order to get out of the line of fire. És próbálnak így mozogni, hogy a tűzharc közeléből elkerüljenek. So that's disrupting the production. Úgyhogy ez megszakítja a gyártást. Patience to everybody, both online and present here. Türelmét kérem mindenkinek, aki jelen van online vagy itt. But thank you very much. We certainly went beyond our target. De nagyon köszönjük, túllöttünk a célunkon. And that just means we're going to print more books. Tehát több Lakshmi jött be, úgyhogy ez azt jelenti, hogy több könyvet fogunk nyomtatni. Okay. Just a very, very short review of what we were talking about earlier. Egy nagyon rövid áttekintése annak, hogy miről beszéltünk korábban. And let's just go to the shloka for a second. És akkor nézzük meg a slókát egy pillanatra. Okay. Who knows this by heart? Ki tudja ezt kívülről? Like so many devotees. Who learned this since the last time? Ki tanulta meg azóta, amióta a legutóbb volt leckénk? One person. Okay, at least I'm glad one person pays attention. Vagy örülök, hogy legalább egy valaki figyelt. This is a school. Ez egy iskola. We are a school for devotional service. Mi az odaadó szolgálatnak vagyunk az iskolája. Usually in school people take notes. Általában az iskolában az emberek jegyzetelnek. These notes can be made available. Ezeket a jegyzeteket nyilvánossá tudjuk tenni. Although they're very terse. Bár nagyon tömörek. Okay, let's say the verse. Mondjuk el a verset. Anya bilashita shunyam. Anya bilashita shunyam. Jnana karmadi anavritam. Jnana karmadi anavritam. Anukulyena krishnanu. Anukulyena krishnanu. Shilanam bhaktiruttama. Shilanam bhaktiruttama. And here's the translation. You can look at it in Hungarian. Itt a fordítás, megnézhetitek magyarul. First class devotional service means a devotee's heart is free of the following material desires, knowledge obtained by monistic philosophy, and desires for mystic perfection. Moreover, with body, mind, and words saturated by spiritual sentiments, one must constantly cultivate favorable activities exclusively for Krishna's pleasure in ways that he desires. This translation is different than you'll see Prabhupada's translation. Ez a fordítás más, mint amit Prabhupád fordításában láttuk. It's a little more specific in terms of the explanations. Egy kicsit specifikusabb a magyarázatok tekintetében. So, Anukulyena Krishnanu Shilanam. In the last two classes, az elmúlt két lecke során we have been really examining this root shila. Ezt a shil gyököt tanulmányoztuk. And how the phrase Krishna Anu Shilanam develops from there. És hogy ebből hogy alakul ki ez a kifejezés, hogy Krishna Anu Shilanam. Which
cultivation of service and relationship to Krishna. Ami a kedvező tettek kultivációját jelenti Krishnával kapcsolatban. And some of it was quite technical. És voltak olyan dolgok, amik nagyon technikaiak voltak. And just a quick peek at the following chart. És egy kis röviden megmutatjuk ezt a következő táblázatot, vagy táblát. And this was Anushilanam, Ez volt az Anushilanam, which has two particular meanings. aminek két külön jelentése van. Chesta Rupa, which is physically active, A Chesta Rupa, ami ilyen fizikai cselekvést jelent. sort of a little bit misleading, just writing active, Egy kicsit félrevezető csak azt írni, hogy aktív, because Bhava Rupa is also active, mert a Bhava Rupa is aktív, but it's emotionally or mentally active. de az érzelmileg vagy mentálisan aktív. And then the Chesta Rupa has these other divisions, which I'm not really going to get into in detail, otherwise we're going to extend the class too long. És a Chesta Rupának vannak ezek a további felosztásai, amiben nem fogunk nagyon belemenni, mert akkor túl hosszú lenne a lecke. You can either review or you can look at Jiva Goswami and Vishwanath Chakravarti Thakur's explanation of this verse in Bhakti Rasamrita Sindhu. Vissza tudtok menni a leckékhez, vagy pedig meg tudjátok nézni Vishwanath Chakravarti Thakur vagy Jiva Goswami magyarázatait ehhez a vershez. And Bhava Rupa on the other side. És ott a Bhava Rupa a túloldalon. So this is what Anushilanam means and how we've described it to date. Ezt jelenti az Anushilanam, és hogy hogyan írtuk le a eddigi dátumig. Okay. So in the section that we're going into now, we're going to look at other aspects of this verse. Abban a részben, amiről most fogunk beszélni, ennek a versnek más aspektusait fogjuk megnézni. Especially the word anukulyena. Főleg az anukulyena szót. We're conditioned souls. Mi feltételekhez kötött lelkek vagyunk. Or rather, let me put it another way, conditioned souls, when they say something, they make mistakes. Vagy hogy úgy mondva, feltételekhez kötött lelkek, amikor mondanak valamit, akkor hibákat követnek el. That is one of the four defects that conditioned souls have. Ez a feltételekhez kötött lelkeknek az egyik hiányossága. And so when we speak, it's sort of built in that we will make mistakes. Szóval amikor beszélünk, gyakorlatilag bele van építve, hogy hibákat kövessünk el. Number one, we use defective arguments. Az egyik, hogy hibás érveket használunk. Chaitanya Swami Maharaj used to give a course on straight speaking, it was called. Straight, plain vanilla. Plain vanilla. No. In other words, the logic of speaking honestly and straight. Jayadvaita Maharaj régebben szokott tartani egy lecke sorozatot, ami az egyenes beszéd logikájáról szólt. But our practice is not to be straight in how we speak. De a gyakorlatunk nem az, hogy egyenesen beszéljünk. That's because we also have another defect, which is that we cheat. És ennek ez azért van, mert van egy másik hibánk, mégpedig az, hogy csalunk. I see this a lot. Ezt sokat látom.
A lot. Nagyon-nagyon sokat. One very innocent example. Egy nagyon ártatlan példa. Someone is meant to do something. Valakinek meg kéne csinálnia valamit. They don't do it. Nem csinálják meg. You ask him, Prabhu, Megkérdezed. did you do that? Prabhu, megcsináltad? Yes, but I wasn't able to just get all the things together. Igen, de nem tudtam mindent összeszedni. So instead of just saying no, Szóval ahelyett, hogy csak azt mondaná, hogy nem, immediately has to say yes. inkább úgy csinálom, hogy igen mondana. I won't ask if anybody does that. Nem fogom megkérdezni, hogy csinál-e ilyet valaki. Just take the top off. Thank you. So that's one example, and there are so many. Szóval ez egy példa, de nagyon sok van. Defective logic, defective speaking. Hibás logika, hibás beszéd. But the point is that we're very much used to imperfect descriptions of things or definitions. De az a lényeg, hogy nagyon hozzá vagyunk szokva a dolgoknak a tökéletlen leírásához vagy definíciójához. But in the realms of absolute truth, things cannot be imperfect. De az abszolút igazság birodalmában a dolgok nem lehetnek tökéletlenek. They have to be perfect. Tökéletesnek kell lenniük. If they're not perfect, then how can they be divine? Hogyha nem tökéletesek, akkor hogy lehetnek isteniek? So, for instance, in Bhagavad Gita, we just accept everything Krishna says is perfect. Mint például a Bhagavad Gitában elfogadjuk, hogy minden, amit Krishna mond, az tökéletes. So, what does Arjuna say? Arjuna says, Nasta Mahasmiti Brahma Tat Prasadadna Sevaya. I accept everything that you say. Szóval mit mond Arjuna? Hogy elfogadok mindent, amit mondasz. Shishastiham Sarimam Tvam Prapanam. He says, I'm your disciple, you tell me. Tanítványod vagyok, mondd meg nekem. Similarly, Srimad Bhagavatam. We accept everything Srimad Bhagavatam says. Hasonlóan a Śrīmad Bhagavatam, elfogadunk mindent, amit a Śrīmad Bhagavatam mond. Srimad Bhagavatam says, I don't know, did I give this example? Srimad Bhagavatam says that Maharaj Ugrasena had so many quadrillion soldiers. A Śrīmad Bhagavatam azt mondja, hogy Ugrasena Maharajnak több milliárd katonája volt, vagy Milliárd. Did I use this the last time? The last one I didn't translate, I don't remember. There was a meeting between one of Srila Prabhupada's disciples and Srila Prabhupada. Volt egy találkozó Srila Prabhupád tanítványa és Srila Prabhupád között. And the disciple was saying, Prabhupada, it is physically impossible to have so many people standing on this planet. És akkor a tanítvány azt mondta, hogy Srila Prabhupád, ez fizikailag lehetetlen, hogy ennyi ember legyen ezen a bolygón. Shouldn't we just sort of change this so that it doesn't challenge people's faith? Nem kéne ezt megváltoztatnunk, hogy ne hívja ki az emberek hitét? Prabhupada said, whatever Bhagavatam says is perfect, and we're not about to change it. És Prabhupád azt mondta, hogy bármit is mondjon a Bhagavatam, az tökéletes, és nem fogjuk megváltoztatni. We may not understand how it's perfect. Lehet, hogy nem értjük, hogy hogyan tökéletes, But when it says Ugrasena Maharaj had this many soldiers, de amikor azt mondjuk, hogy bodyguards, amikor azt mondja, hogy Ugrasena Maharajnak ennyi katonája vagy testőre volt, or if you read when Agasura Lila, when Krishna is going out, how many cows and calves the cowherd boys had. Vagy mint amikor Agászuránál leírják, hogy Krishna ment ki, és hogy a tehénpásztorok fiúknak hány tehenük és borjuk volt.
you're left with the same problem. Ugyanezzel a problémával áll szemben. What to speak of fitting all those cows and calves in Vrindavan? You can't fit them in India, and you couldn't even fit them on the planet. Ugye, nem beszélve arról, hogy Vrindavanba beszorítsd ezeket a teheneket és borjakat, Indiában sem férnének el, de még az egész bolygón sem. At least that's what our logic says. Legalábbis ezt mondja a mi logikánk. But now it's a question of between my mind and the Bhagavatam. De akkor most az elménk és a Bhagavatam között kell döntenünk. Me and Shukadev Goswami. Én és Shukadev Goswami. So there were so many sages present with Shukadev Goswami, no one objected. Olyan sok szent volt jelen Shukadev Goswamival, és senki sem ellenkezett. So we just accept things as they are. It has to be perfect. Csak elfogadjuk a dolgokat úgy, ahogy vannak, tökéletesnek kell lennie. And perfection is not something that we're used to. És a tökéletesség nem egy olyan dolog, amihez hozzá lennénk szokva. Anyway, we won't get into that. Minden esetre ebben most nem megyünk bele. Now when it comes to something like bhakti yoga, Amikor valami olyan dologról van szó, mint a bhakti yoga, and this is the beginning of Bhakti Rasamrita Sindhu, which is the handbook of bhakti yoga. és ez a Bhakti Rasamrita Sindhu eleje, ami a bhakti yoga kézikönyve. If you're defining bhakti yoga, it has to be perfect. Hogyha definiálod a bhakti jogát, annak tökéletesnek kell lennie. And therefore, not only is the definition perfect, but the word usage has to be without fault. És akkor nem csak a definíció tökéletes, hanem a szavak használatának is hibátlannak kell And lennie. we'll see some of the defects or the faults that can be there in the usage of words. És láthatjuk azokat a hibákat, hiányosságokat, amik a szóhasználatban jelen lehetnek. Okay, let's start. Kezdjük el. I don't plan this to be a extended class. Nem tervezem, hogy ez egy hosszú lecke lenne. And by the way, És igen, egyébként. forgot that when I remember something or I think of something, then I have to write it down immediately. Amikor eszembe jut valami, akkor azt rögtön le kell írnom. Otherwise it's gone. Különben elszáll. This I remembered when I was in the shower, so I couldn't write it down immediately. Erre zuhanyzás közben jutott eszembe, hogy nem tudtam rögtön leírni. So, but by the time I got out of the shower, I forgot. De mire kiszálltam, addigra már elfelejtettem. By Krishna's grace, now I remember. De Krishna kegyéből most emlékszem. We are leaving New Rajadam tomorrow afternoon. Holnap este elhagyjuk Új Rajadámot. On Wednesday, going to Istanbul, going to Turkey. Szerdán elmegyünk Isztambulba, Törökországba. And then coming back on the 1st of October. És október 1-én jövünk vissza. It's October already. And then I'll just be in Budapest for a few days. És akkor egy pár napig Budapesten leszek. And then we're off to Mayapur. És aztán megyünk Mayapurba. So we'll be back in 6 months. 6 hónap múlva jövünk vissza. So Hare Krishna. Just wanted to mention that and bid farewell to devotees. Hare Krishna, ezt csak meg akartam említeni és elbúcsúzni a baktáktól. Of course, it's not something new. I've been doing it here for over 30 years. Persze ez nem egy újdonság, mert több mint 30 éve ezt csinálom. But in any case, it's a longer period of time. Minden esetre ez egy hosszabb időszak. And I will try to give classes online. És próbálok majd online leckéket tartani. Okay, let's not get too sentimental here. Oké, ne legyünk túl szentimentálisak. Anukulyena. Anukulyena. What does it mean? Mit jelent? Favorable. Thank you. Kedvező, köszönöm.
we'll see that favorable is not good enough. De látni fogjuk, hogy az, hogy kedvező, az még nem elég jó. And so, as long as you use the word, which Srila Prabhupada does, keeping in mind that there's a more expanded description, then it's okay. Tehát és amíg észben tartod, ahogy Srila Prabhupád is teszi, hogy ez egy ilyen kiterjedtebb magyarázattal értendő, akkor ez így rendben van. Go. Next slides. Csak ez van. Keep going. De csak ezt a kettő volt a jegyzetben, de nincs. Nincs több a jegyzetből. Másik vers volt. Nincs vers. I'm just the notes. Oh, you don't have the notes? I have the notes, but I didn't find another verse. I didn't find another verse in the notes. I'm not talking about another verse. I'm just talking about the notes. We're on number 2 for you. I don't know. You don't have my notes? I have. Should I project the notes? Sure. Okay. That's it. Okay. Yeah, keep going. Keep going. That's it. Right over there. Maybe you want to make it a little bigger. That's it. Okay, favorable. Just go back up. And maybe you can change it to draft view. Yeah, Anukulena. And can you make it bigger? You've got 140, but yeah, you can make it way bigger. Oops. Good. Yes, all right, that's good. Okay. So, Anukulyena means favorable. And what does that mean? It means that it describes what devotional service is, but it also limits the definition. Szóval Anukulyena azt jelenti, hogy kedvező, és ez azt jelenti, hogy leírja, hogy mi az odaadó szolgálat, de így korlátozza is a definíciót. So it puts certain limits on the definition, and those limits are both favorable for the definition, and then there are limits that have inaccurate implications. Tehát korlátozza a definíciót, és ez kedvező a definíció szempontjából, és aztán, sorry, what was the... Inaccurate implications. Hogy mert vannak olyan dolgok, amik nem pontos következményekkel járnának. Okay, you see this point 4. So if bhakti, we say, is favorable to Krishna, obviously it's pleasing to him. Szóval, hogyha itt van ez a 4-es pont, szóval, hogyha a bhakti kedvező Krishna számára, akkor az nyilvánvalóan örömet szerez neki. So the consequence of that is that it can't be the opposite. It can't be unfavorable or disagreeable. És ennek az eredménye, hogy nem lehet az ellentéte, tehát nem lehet nem kedvező, és nem lehet disagreeable. Disagreeable. And same thing, unfavorable. So when we put together, therefore, what we've studied up to now, which is the phrase Krishna Anushilanam. Szóval, hogyha összerakjuk azt, amit eddig tanultunk, ami a Krishna Anushilanam kifejezés. And now we have Anukulyena Krishna Anushilanam. És akkor most itt van, hogy Anukulyena Krishna Anushilanam. Then we have certain implications.
akkor ennek vannak következményei. One is that anukulyena is not a secondary characteristic of bhakti. Az egyik, hogy az anukulyena az nem a bhaktinak egy másodlagos jellemzője, But it's a primary one. hanem egy elsődleges. What's going on? And just go down so that there's no more. No, go down. Scroll down. So I only want the devotees to see what I'm talking about. Yes, I understand that. But when I scroll, this is what happens. Okay. No, go back. Go back, so they don't see 5. That's it. So you only show what I talk about. Okay, what's a secondary characteristic called? Szóval, hogy hívnak egy másodlagos jellemzőt? Somebody akarod segíteni? What's a secondary characteristic called? This is a very standard phenomena found throughout Chaitanya Charitamrita. A Chaitanya Charitamrita ez gyakran Tata előfordul. Lakshana. Yes. And what's a primary characteristic? És akkor mi egy elsődleges jellemző? Svarup Lakshana. Svarup Lakshana. Yeah, great. Svarup Lakshana. So 4, just go up because we're talking about not 5. I'm not talking about 5. You have to go down. It jumps. You know why? Because of the computer that you have. Yeah, that's it. That's it. You have to get. Yes, so Swarup Lakshan, Tatastha Lakshan. This is a topic that I've talked about multiple times. Szóval ez egy olyan téma, amiről már sokszor beszéltünk, a Svarup Lakshan és a Tatastha Lakshan. Devotees have to know these things. Baktáknak tudnia kell ezeket a dolgokat. What's the Swarup Lakshan of somebody's of a husband? Mi egy férjnek a Svarup Lakshanája? Matajik. Mataji. What's the Swarup Lakshan of a husband? Mi egy férjnek a Svarup Lakshanája? Well, you're not going to be very good at finding one. Nehéz lesz találni egyet. Swarup Lakshan of a husband is that he gives protection in all ways to a woman. A férjnek az elsődleges jellemzője, hogy védelmet ad mindenféle módon egy nőnek. And the Tatastha Lakshan? És a Tatastha Lakshan? Maybe he's handsome, maybe he's not. Lehet, hogy jóképű, lehet, hogy nem. Doesn't matter what he looks like. Mindegy, hogy néz ki. And then if you're lucky, you get one who has both. És hogyha szerencsés vagy, akkor mind a kettő. But Swarup, that's the primary characteristic, that's what's important. De a Svarup az elsődleges jellemző, ez az, ami fontos. Similarly, for the wife and so many other things, we really need to know, because you have to know what has weight and what doesn't have weight. És hasonlóan a feleségnél is, mert fontos, hogy tudjuk, hogy mi az, aminek súlya van, és mi az, aminek nincs. Okay, so because this already prefixes Krishna Anushilanam and it qualifies it, therefore it's primary.
Szóval mivel ez megelőzi az Krishna Anushilanamot, és minősíti is, ezért ez elsődleges. Yes. So if something qualifies a primary characteristic, hogyha valami minősít egy elsődleges jellemzőt, then practically speaking, it will also be a primary characteristic. akkor gyakorlatilag az is egy elsődleges jellemzővé válik. By dint of contact. Not always, but generally. A kapcsolat által, nem mindig, de általában. Okay, and now we're scrolling down. Now we're going to raise different arguments. Most különféle érveket fogunk felhozni. I don't want to see 6. Okay. Yeah, we raise different arguments, and that is the nature of a clear mind. Szóval különféle érveket hozunk fel, és ez a tiszta elmének a jellemzője. Or a learned mind. Vagy egy tanult elméjé. Tarko pratishta shrutaya vibinam. So, naso muniryasya tato nabinam. Sages argue about different perspectives on things. A szentek érvelnek a dolgok különféle nézőpontjairól. And traditionally in Vedic culture, actually not just Vedic culture, but even in European culture, debating was considered to be a very cultured way of establishing truth. És tradicionálisan a védikus, de még az európai kultúrában is a vita, az a valóság vagy az igazság megalapozásának egy nagyon kulturált módja volt. And people had so much faith in it that when one party defeated his opposition, és az embereknek olyan nagy hite volt benne, hogyha az egyik rész, vagy az egyik oldal legyőzte a másikat, well, that party had to admit to defeat, akkor ennek a másik félnek be kellett vallani a veszteségét. and very often that party would also take on the philosophy, lifestyle, and so on of the defeated, of the winner. És nagyon gyakran akkor ez a legyőzött fél, ez átvette a nyertesnek a filozófiáját és a kultúráját. Now you all probably have experienced that when you're talking to people, you're talking to non-devotees, you're bringing up very logical arguments. Valószínűleg mindannyiótoknak van tapasztalata, hogy amikor emberekkel vagy baktákkal beszélgettek, és nagyon logikus érveket sorakoztattok fel. Why God is a person. Hogy Isten miért egy személy. Or why we're not this body and we're spirit soul. Vagy hogy miért vagyunk ez a test, és miért nem vagyunk szellemi lelkek. And miért vagyunk szellemi. Even though the person cannot defeat you and their arguments are unsubstantial, annak ellenére, hogy a másik nem tud téged legyőzni, és az érvei nem relevánsak, vagy nem lényegesek, they don't accept your conclusion. mégsem fogadják el a végkövetkeztetésedet. What to speak of becoming a devotee? Nem is beszél arról, hogy baktákká váljanak. So this is Kali Yuga. Yes, but, yes, but, yes, but. Ez a Kali Yuga, hogy igen, de, igen, de, igen, de. And of course devotees may also do that. Persze bakták is lehet, hogy ezt csinálják. And of course the reason for that is because there's very deep-rooted attachment. És ennek az oka, hogy nagyon mélyen gyökerező ragaszkodások vannak. Like Frank Sinatra said, I'll do it my way. Mint ahogy Frank Sinatra mondta, hogy
Az én utamon csinálom, az én módomon csinálom. My way is the way. Az én utam az út. And that's why we always quote Shastra. És ezért idézzük mindig a sásztrát. And that's why it's very important for devotees to also know at least certain fundamental verses. És ezért fontos, hogy a bakták legalább bizonyos nagyon alapvető verseket ismerjenek, tudjanak. Because unless you can quote verses, mert ha nem tudod idézni a verseket, then it's you against this person. Akkor te állsz ezzel a személlyel szemben. But when you're quoting Krishna, then it's Krishna against this person. De amikor Krishnát idézed, akkor Krishna áll ezzel a személlyel szemben. Unfortunately, this is of course another defect, is that in Kali Yuga people will not speak the truth. Persze ez sajnos egy másik hiba, hogy a Kali Jugában az emberek nem az igazságot mondják. Cheating. Csalnak. And so they don't have the integrity to actually accept a higher argument. És nem rendelkeznek olyan integritással, hogy elfogadjanak egy magasabb rendű érvet. Gurukula, brahmachari gurukula vasadanto gururhitan. Brahmanas would learn these types of sciences, logic. A bráhmanák, ők meg szokták tanulni ezeket a tudományokat, a logikát. Greeks were very much into the study of logic. A görögök, ők nagyon benne voltak abban, hogy a logikát tanulmányozzák. And logic is good so long as you're explaining the absolute truth in a logical way. És a logika az jó, amíg az abszolút igazságot magyarázod el egy logikus módon. But if you want to challenge the absolute truth, then the logic becomes artificial. De hogyha ellenkezni akarsz, ha ki akarod hívni az abszolút igazságot, akkor a logika ilyen mesterskélté válik. So many cows just don't fit on the planet. Tehát ennyi tehén nem fér a bolygóra. I mean, that's just logical. Hát ez logikus. You can just count it and, the hooves are this big and they just don't fit. Meg lehet számolni, és akkor lemérni, hogy ekkora a patájuk, és akkor összeadod, és nem Even if férnek they el. were standing on the oceans, they still wouldn't fit. Még ha az óceánon állnának, akkor se férnének oda. So let's be logical. Hogy legyünk logikusak. So at this point logic breaks down. De akkor összeomlik a logika. Why? Because Shabda. So 10 different types of proof or evidence. Miért? A sabda miatt 10 különféle bizonyíték van. And sometimes they're condensed, but there are 10 altogether. És van, hogy ezek össze vannak sűrítve, de összesen 10 van. One of them is logic. Az egyik a logika. So yes, you can prove. No, it's the sun is shining. It is light outside. Szóval hogy az van, hogy kint világos van. Therefore, it's logical to assume that the sun is shining. Ezért logikus, hogy azt feltételezzük, hogy süt a nap. It's dark outside. Sötét van odakint. Doesn't mean the sun's not shining. Ez nem jelenti, hogy nem süt a nap. It's just not shining here. Csak nem itt süt. So what did the primitive men think? They thought that the sun was repeatedly born and died. Szóval mit gondoltak a primitív emberek, hogy a nap az megszületik és meghal újra és újra. And obviously if you believe in a flat earth, then you got some problems with, describing what the sun's doing. És hogyha a lapos földben hiszel, akkor is problémád van azzal, hogy elmagyarázd, hogy mit csinál a nap. Or why is it that people somewhere else see the sun when we don't see the sun? És miért van az, hogy vannak olyan emberek, akik látják a napot, amikor mi nem látjuk? I don't know all the details of flat earth philosophy, but I assume they don't think people are living on the bottom. Nem ismerem a lapos föld filozófia minden részletét, de gondolom, hogy Emberek nem élnek alul.
Igen, hogy nem gondolják, hogy így a alsó részén is élnek a földnek emberek. But ultimately, Shabda is the ultimate Praman. De végső soron a sabda a végső pramán. Whether it's logic, or your sense perception, or inference, or other things, even everything stands against Shastra, but ultimately whatever Shastra says, that's the truth. Még hogyha ott van a logika és a következtetés és a többi, hogyha ezek mind a sásztra ellen állnak, akkor is a sásztra az, ami az igazat mondja. And this is one important reason why devotees need to study scripture, so that they're convinced that yes, this Shastra is the ultimate truth. És ez az egyik fontos oka, mi miatt a baktáknak tanulmányozniuk kell a szentírásokat, hogy meg legyenek győződve, hogy igen, a sásztra a végső igazság. And why is that? Well, briefly, because it is apurusheya. It is not created by any human being. És ez miért van? Röviden azért, mert apurusheya nem egy emberi lény hozta létre. 9 forms of evidence. Sense perception is one also. All come from humans. Tehát, hogy a 9 féle bizonyíték, mint például az érzék, felfogás, azok az emberektől jönnek. They may be right. Lehet, hogy igazuk van. But they may be wrong. De lehet, hogy nincs. So, but Shastra is apurusheya. It means it comes from a transcendental source. Ultimately, it comes from Krishna. De a sásztra az apurusheya, tehát egy transzcendentális forrásból származik, és végső soron, tehát ez azt jelenti, hogy Krishnától származik. Vedasya sarvera hammeva veda, vedanta krit veda vid eva chaham. Very clear, Krishna makes it very clear. I am the source of the Vedas. By all the Vedas, I am to be known. Krishna nagyon világosan elmagyarázza, hogy én vagyok a védák forrása, és a védák által engem kell ismerni. Okay, but still, people bring up arguments, and arguments are valid. De ennek ellenére az emberek felhoznak érveket, és az érvek azok valósak. So long as you're qualified to understand the superior argument. Vagyis, hogy érvényesek mindaddig, amíg képesített vagy arra, hogy megértsd, hogy mi a magasabb rendű érv. And accept it. És elfogadd. So there's that type of argument where people just argue for the sake of arguing. Szóval ez egy olyan vita, amikor az emberek csak a vita kedvéért vitatkoznak. And they have no intention of accepting an opposite or even a better argument. És nem áll szándékukban, hogy elfogadják az ellentétét, vagy akár csak egy jobb érvet. Okay. So, all right, let's hear arguments. We're going to hear a series of arguments. Oké, akkor halljunk érveket. Most hallani fogunk egy pár érvet. Okay, but someone will say that, all right, that in the word anushilanam, de lehet, hogy valaki azt mondja, hogy rendben, de az anushilanam szóban, that bhakti is clearly defined there, and there's no real need for separate mention of anukulyena. A bhakti már tisztán definiálva van, és nincs szükség az anukulyena külön megemlítésére. So, if that would be the case, hogyha ez lenne, erről lenne szó, then a person will say, well, that weakens the definition. Akkor azt mondhatjuk, hogy ez gyengíti, azt mondhatná valaki, hogy ez gyengíti a definíciót. And here is a philosophical principle called the fault of redundancy. És itt van egy filozófiai elv, ami a fölöslegesség hibája. Okay, where does this fault of redundancy come up in Chaitanya Charitamrita?
Hol kerül elő a fölöslegesség hibája a Chaitanya Charitamritában? For those of you who have read Chaitanya Charitamrita, Azok, akik olvasták a Chaitanya Charitamritát, and those atheists who have not, then you won't know. és azok az ateisták, akik nem olvasták, ők nem fogják tudni. Anyone remember? Emlékszik valaki? Yes, very good. Okay, when Chaitanya Mahaprabhu was arguing with Kashmiri Pandit, Amikor Chaitanya Mahaprabhu vitatkozott a kasmiri pandittal, and he just told them, please glorify Mother Ganga. They were on the bank of the Ganges. és akkor mondta neki, hogy kérlek dicsőítsd a Ganges anyát. A Ganges partján ültek. And so 100 beautiful verses he just like rattled off just like that. És akkor ő 100 csodálatos verset csak így elmondott. And Lord Chaitanya, now he's a boy. He's a 16-year-old boy. És az Úr Chaitanya, aki egy 16 éves fiú volt, And he is the Digvijay Pandit. He traveled all over India and he's defeated everybody. és később a kasmiri egy Digvijay pandit volt, aki egész Indiát beutazta, és mindenkit legyőzött. And when he came to Mayapur, because Mayapur was a seat of learning, Amikor eljött Mayapurba, mivel Mayapura egy ilyen tanulásnak a központja volt, all the other big pandits, they were afraid to argue with him. az összes nagy pandit félt attól, hogy vele vitatkozzon. So they said, well, go to see Nimai Pandit. És mondták neki, hogy hát menj és beszélj Nimai pandittal. So he went to see Nimai Pandit. És akkor elment, hogy találkozzon Nimai pandittal. And then Lord Chaitanya said, in such and such verse, in such and such a line, you say this. És az Úr Chaitanya azt mondta, hogy ebben és ebben a versben, ebben a bizonyos sorban ezt mondod. You know, Pandit was like bewildered. How could he memorize 100 verses just by hearing it from me once? És a pandit így meg volt zavarodva, hogy hát hogy jegyezhetett meg 100 verset úgy, hogy csak egyszer hallotta tőlem. And yes, and then he says, Lord Chaitanya says, you have the fault of redundancy. És akkor az Úr Chaitanya azt mondja, hogy a fölöslegesség hibáját követted el. Because you have said the husband of Bhavani. Mert azt mondtad, hogy Bhavani férje. Now, Bhava is Lord Chaitanya. Bhava is Lord Shiva. Na most Bhava az Úr Shiva. Bhavani means that Durga Devi, who is the wife of Lord Shiva. És Bhavani azt jelenti, hogy Durga Devi, aki az Úr Shiva felesége. But you're also saying husband. De a férjet is mondod. So redundancy means when you repeat yourself. A fölöslegesség azt jelenti, amikor ismétled magad. So in real poetry, Az igazi költészetben, now I don't mean poetry when someone sits down and they just start writing and they call it a poem. és nem azt nevezem költészetnek, amikor valaki leül, és akkor csak elkezd írni, és azt költeménynek hívja, vagy versnek. Devotees study poetry in school? Rules of poetry. Literature. Tanulták irodalomból a bakták a költészetnek a szabályait? Very, very nice. It's really iambic pentameter and so on. These are different types of meters. A pentaméter és ilyesmi, tehát ezek különféle ilyen méterek. So, same thing. Then you can imagine in Vedic culture where poetry is even to a higher level, then they have very, very strict rules. És elképzelhetitek, hogy a védikus kultúrában, ahol a költészet még magasabb szinten áll, ott nagyon-nagyon szigorú szabályok vannak. One defect is when you repeat. És az egyik hiba, amikor ismételsz. And even just in speaking, that's a problem.
És még beszédben is ez egy probléma. I know that sometimes I try to tell devotees, they have this tendency of saying, this mantra is very, very powerful. És hogy néha mondom a baktáknak, hogy szokták azt mondani, hogy ez a mantra nagyon-nagyon hatalmas, vagy erőteljes. Sometimes they say, nagyon, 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 nagyon. And I said, it's all right, just one very is enough. És akkor mondom, hogy oké, elég egy nagyon. You've made the point. Így, már kihangsúlyoztad, amit akartál. It doesn't add to it. Nem ad hozzá. On the other hand, más szempontból, repetition can also be an ornament. Az ismétlés az egy dísz is lehet. But it has to be in the right structure. De a megfelelő struktúrában kell használni. But here now he's saying we've got this really terse definition. De azt mondja itt, hogy van ez a nagyon tömör definíció. There's no room for repetition. És nincs helye az ismétlésnek. And there's no need for it. És nincs rá szükség. It doesn't need it. This is not like some kind of flowery description. This is just a philosophical one. És nincs is rá szükség, mivel ez nem egy ilyen virágos nyelvezetű leírás, hanem egy filozófiai. Okay, so next one. Következő. So scroll. Yeah. So that's it. 6. All right. So a critic may say that a better definition is that bhakti just says actions directed towards Krishna. Szóval valaki, aki ezt vitatja, úgy érvelhet, hogy egy hatékonyabb definíció lenne, hogyha csak azt mondjuk, hogy a bhakti azok olyan tettek, amik Krishna felé irányulnak. Anushīlanam, don't need this anukulyena. Hogy anushīlanam, nincs szükség az anukulyénára. Because it's inherent. Mert hogy ez benne foglaltatik. Okay, but then the question is, are all actions directed to Krishna, are they by necessity favorable? De akkor az a kérdés, hogy minden tett, ami Krishna felé irányul, az szükségszerűen kedvező? Okay, let's go scroll up a little. Okay, there we go. That's good. A little down, if you can. Yeah, okay. So, when demons are fighting with Krishna, is that favorable action? Well, definitely not. Amikor a démonok Krishnával harcolnak, az egy kedvező tett? Hát biztos, hogy nem. Putana, Kamsa, Agas, so all of these, they're actions directed towards Krishna, but they're by no means favorable. De amikor Putana vagy Kamsa, ezek olyan tettek, amik Krishna felé irányulnak, de semmiképp sem kedvezőek. So that would be a deficient. It would be insufficient actually to define bhakti. Ez egy hiányos, egy nem elégséges definíció lenne, hogy meghatározzuk a bhaktit. So just because, I don't know, the wrestlers, Chanura, Mushtika, and so on, just because they're wrestling with Krishna and Balaram, that doesn't mean that they're performing bhakti. Csak azért, mert Charuna és Mustika ők Balarámmal birkóznak, az nem jelenti azt, hogy bhaktit végeznek. They're not favorable towards Krishna. Mert ők nem kedvezően... They want to kill Krishna. Ők nem kedvező beállítottságúak So they may Krishna be felé, meg doing akarják ölni. actions, but the purpose of their action is that they want to cause Krishna harm. Tehát lehet, hogy végzik a tetteket, de a tetteiknek a célja, hogy ártsanak Krishnának. So when you're arguing with a person, you would say, well, you've got demons who are fighting with Krishna, and even Krishna may be enjoying it. Tehát akkor az érv az, hogy lehet, hogy vannak démonok, akik harcolnak Krishnával, és még az is lehet, hogy Krishna ezt élvezi. But now we're talking about not Krishna, we're talking about the person.
De most nem Krishnáról beszélünk, hanem arról a személyről. What is his mood? Mi az ő hangulata? So therefore we would say, but that's not favorable. Therefore, inherently in that Krishna Anushilanam, it is not enough to define what bhakti is. Tehát mondhatjuk, hogy ez nem kedvező, és ezért ez azt jelenti, hogy ez a Krishna Anushilanam, ez nem foglalja magától értetődően azt, hogy mi a bhakti. So, having the word anukulyena preceding it is not redundant. Ezért nem szükségtelen az, hogy előtte jár az anukulyena. It is necessary. Szükséges. Otherwise, you get so many anomalies. Then what's the point if Kamsa, a demon, is performing bhakti, then why should we go through all the difficulties of cultivating devotion? Különben annyi anomália merül föl, hogyha Kamsa, aki egy démon, ő bhaktit végez, akkor miért kellene annyi nehézségen átmennünk, hogy odaadóak legyünk? Next page. Yeah. Go ahead. So, keep going. Okay. So, then you have another objection. És akkor van egy másik ellenérv. Then, all right, maybe then not just that anukulyena, all right, say anukulyena is not redundant. És akkor mondjuk, hogy oké, az anukulyena nem fölösleges. But an anushilanam is redundant. De az anusilanam fölösleges. Remember, what we're talking about here is what defines bhakti. Emlékezzetek, hogy arról beszélünk, hogy mi definiálja a bhaktit. The words have to concisely, consistently define and perfectly define what bhakti is. A szavaknak tömören és következetesen definiálniuk kell, hogy mi a bhakti. What pure devotional says, Uttama-bhakti. Hogy mi a tiszta adó szolgálat, az Uttama-bhakti. Okay, so we accept, well, it's anukulyena, so it's favorable. Bhakti has to be favorable. Jó, akkor elfogadjuk, hogy anukulyena, hogy a bhaktinak kedvezőnek kell lennie. So the definition could just be that, well, bhakti itself means service. It's already inherent in the meaning of bhakti. És akkor a definíció csak lehetne, mivel hogy a bhakti az már szolgálatot jelent, tehát ez már magában foglalja a jelentésében. So drop anushilanam. Szóval akkor hagyjuk el az anusilanamot. Which means just the same thing. Ami ugyanazt jelenti. Okay, but now your argument would be that if I'm if I'm omitting the word anushilanam, then the definition becomes inadequate. De akkor mondhatnánk, hogy ha kihagyjuk ezt a szót, hogy anusilanam, akkor a definíció az nem megfelelő, vagy nem elégséges, nem megfelelő. Nem elég. Nem elégséges. So, elégséges. Úgy mondja? Elég, vagy elégséges. Igen. So, it's inadequate. You're not sufficiently defining something. Szóval nem elégséges, nem definiálsz valamit, nem elég, ahogy definiálod. What's a dog? Mi egy kutya? Well, something that's got 4 legs and a tail. Valami, aminek 4 lába van és egy farka. It's inadequate. Ez nem elég. There's so many animals got 4 legs and a tail. De olyan sok állatnak van 4 lába és egy farka. So you need to take it further. Szóval ezt tovább kell You vinni. need to say that the dog barks. Kell mondani, hogy ugat. It's a very domestic animal. Hogy egy háziasított Or at least állat. now is. Legalábbis most. So you need to have something that fully describes. Szóval olyan definíció kell, ami teljesen leírja. So what happened? We went back, and unfortunately for those who are not here, we analyzed this word shil. Tehát, hogy mi történt, visszamentünk, és elemeztük ezt a szót, hogy shil. Just go back to our table. Sorry about that. There you go.
So when we were analyzing Anushilanam, Szóval amikor elemeztük, hogy Anushilanam, and here Shila is the root of the word, és itt a szónak a gyöke a sil, then we saw that there were these other different, that there's not just activity, but there's also acts, and there are different subdivisions in them. És akkor láttuk, hogy ez nem csak tevékenység, hanem vannak különféle tettek, és annak vannak tehát külön beosztásai. And more important, there's also emotional and mental activities. De ugyanakkor van érzelmi és mentális tevékenység is. Okay, now go back to your number 9. Okay, so these things then are completely left out. Szóval akkor ezeket a dolgokat teljesen kihagyták. They're not within the definition of bhakti. Ezek nincsenek benne a bhakti definíciójában. Basically, we're not, if you just say bhakti is some favorable action, Hogyha azt mondjuk, hogy a bhakti az valamilyen kedvező tett, but what about a favorable thought? de akkor mi van a kedvező gondolatokkal? And an action may be favorable, but the motivation may not be. It may be just mechanical. És lehet, hogy a tett az kedvező, de a motiváció az nem, lehet, hogy az csak mechanikus. So it's not enough. Szóval nem elég. Which means that you don't have to, you can't cut out Anushilanam. Szóval ez azt jelenti, hogy nem lehet kivenni az Anushilanamot. Because the root shil gives this further concept where we understand that there are emotional aspects of devotional service. Mert ez a root gyök, ez hozzáteszi, hogy ennek tehát hogy vannak érzelmi aspektusai az odaadó szolgálatnak. In fact, later on, as we advance in Krishna consciousness, it's the internal development that becomes more representative of pure devotion. És ahogy fejlődünk a Krishna tudatban, igazából a belső tevékenység az, ami jobban képviseli a tiszta odaadást. There's Rupa Goswami gives the verse that Vaishnavya Kriya Mudra Vijnana Bhujaya, that you cannot judge a pure devotee by dint of his external acts. Rupa Goswami mondja ebben a versben, hogy egy tiszta baktát nem lehet megítélni a külső tettei alapján. One of the rules of bhakti is that you cannot lay down in the temple room in front of the deities. A bhaktinak az egyik szabálya, hogy nem szabad lefeküdni a templom szobában a múrtik előtt. But on the other hand, a devotee who's experiencing great spiritual ecstasy, he may be doing just that. De lehet, hogy egy bakta, aki nagy lelki extázist tapasztal, az pont ezt teszi. So externally it seems like he's not doing devotion, but inside he's experiencing the greatest devotion. Lehet, hogy kívülről úgy tűnik, hogy nem odaadó, amit tesz, de belülről nagy odaadást tapasztal. So Shilanam is very important in order to give a full meaning of devotion. Tehát a Shilanam nagyon fontos, hogy egy teljes jelentését megadja az odaadás szónak. Otherwise one becomes very, what's the word, very sort of mechanical. Különben az ember nagyon mechanikussá válik. In other words, that devotion, only the physical activities represent devotion. Tehát akkor csak a fizikai tevékenységek képviselik az odaadást. And we as devotees, as gurus, as managers also have to be very sensitive about that. És nekünk, baktáknak, guruknak, menedzsereknek is nagyon érzékenynek kell lennie ezzel kapcsolatban. Because sometimes the external symptoms are contrary to proper conduct. Mert előfordulhat, hogy a külső szimptomák ellentétesek a megfelelő viselkedéssel. But
we have to make sure that the internal was also improper. De arról is meg kell győződnünk, hogy a belső dolgok sem megfelelőek Or voltak. rather, better said, in order to properly judge or analyze a devotee's behavior, Tehát, hogy ahhoz, hogy megfelelően meg tudjuk ítélni, vagy analizálni egy bakta viselkedését, then we have to balance these external and internal. ahhoz egyensúlyoznunk kell a külső és a belső között. Apichet suduracharo bhajate mamananyava sadhureva samantavya samyak vyavasito hisa. Now here Krishna is saying sudurachara. Externally someone's very sinful. Itt Krishna azt mondja, hogy sudurachar, hogy valaki külsődlegesen nagyon bűnös, But internally he's repentant. de belsejében ő nagyon megbánó, Very faithful on the path of devotion. nagyon hűséges az odaadás útján, And doesn't give it up. és nem adja fel. Then sadhu, Aztán szádu, then he's still a sadhu. akkor ő még mindig szádu. Now how that's dealt with in the social context is another issue. Az egy másik dolog, hogy ezzel hogy bánunk egy társadalmi kontextusban. But this is how Krishna deals with things. De Krishna így bánik ezzel. So with Shil we have a fuller sense of what devotees is, and therefore you can't drop it. Tehát a Shil az egy teljesebb képet ad arról, hogy mi egy bakta, és ezért nem lehet elhagyni, hogy mi a And bakti. we have this prefix, Anushilanam, which means that service also has to be continuous. És akkor aztán van ez az előtag, az anu, tehát az anusilanam, ami azt jelenti, hogy a szolgálatnak folyamatosnak kell lennie. Now there's a lot in that little prefix. Ebben a kis előtagban nagyon sok minden van. Then the question comes up. At the stage of anartha nivriti, can a person practice pure devotion? És akkor fölmerül a kérdés, hogy az anartha nivritti szintjén gyakorolhat-e az ember tiszta odaadást? Well, the answer really is no. És hát valójában a válasz az, hogy nem. The answer is really pure devotion is practiced at the stage of nishta, where it's continuous, not intermittent. A tiszta odaadást igazából a nista szintjén lehet elkezdeni, ahol folyamatos a szolgálat, és nem szakaszos. So, and even at the stage of nishta, then Vishwanath Chakravarti Thakur points out that there is sensual, or at least physical, speech, and mind. All three have to be steady. És Vishwanath Chakravarti Thakur kihangsúlyozza, hogy még a nista szintjén is a fizikai, a mentális és Fizikai, szó szerint. a szavaknak és az elmének is szilárdnak kell lennie. So that's the sort of Uttam Nishta. At the top stage of Nishta, that's where real pure devotion begins. Ez az Uttam Nishta, ahol a valódi tiszta odaadás elkezdődik. So why did Srila Prabhupada say that, well, all my disciples are pure devotees? Szóval akkor miért mondta Srila Prabhupada, hogy az összes tanítványom tiszta bakta? Because if someone wants to be a pure devotee, then in one sense, by dint of his motivation, then you could say that he is a pure devotee. Mert ha valaki tiszta bakta akar lenni, akkor a motivációja alapján mondhatjuk, hogy tiszta bakta. Anyabilasita, and that's in the suffix ita, which means that even if you desire to be a pure devotee, even if you're not, then in one sense it qualifies you. És ez pedig az itat oldalékban van jelen, hogyha arra vágysz, hogy tiszta bakta legyél, akkor még, ha nem is vagy pont az, de ez azzá tesz téged, vagy minősít téged.
So, therefore, now we see that no, we need anukulyena, and we also need Krishna anushilanam. És akkor láthatjuk, hogy szükségünk van az anukulyénára és a Krishna anusilanamra is. So now if we're really defining bhakti according to these definitions, Szóval, hogyha most a bhaktit ez alapján, a definíció alapján határozzuk meg, then now this is why the translation to the verse was different than what Srila Prabhupada's is. és ezért más a fordítás, mint Srila Prabhupádé. Because it's sort of unpacking things and describing it here, and this is just relates to the Swarup Lakshan or prime principal characteristics of bhakti. Mert ez kibontja a dolgokat, és ez csak a Svarup Laksanára, a fő tulajdonságára vonatkozik a bhaktinak. Most? There. With body, mind, and words saturated with spiritual sentiments, a pure devotee constantly cultivates favorable activities for the pleasure of Krishna or things intimately relating to him in ways that the Lord desires. Tehát, hogy lelki érzelmekkel átítatott testtel, szavakkal és elmével egy tiszta bakta állandóan kultiválja azokat a kedvező tetteket kultivál Krishna örömére, vagy pedig olyan dolgok irányába, amik bensőségesen kapcsolódnak hozzá, olyan módon, ahogy arra az Úr vágyik. Okay, so here, this is just the last two lines of the definition. Ez csak a definíciónak az utolsó két sora. The anyabhilasita sunyam gyana karmaryanavritam is not included here. Az anyabhilasita sunyam gyana karmaryanavritam az itt nincs benne. That you will find in the full translation. Azt a teljes fordításban találod majd meg. Now, back to what we said, that anukul means should be pleasing to Krishna. Ha visszatérünk ahhoz, hogy az anukul azt jelenti, hogy Krishnának kedvező. So Vishwanath Chakravarti Thakur says that, go on, 11. That's it. So Vishwanath Chakravarti Thakur considers that just saying pleasing to Krishna is both too extensive and too limiting. Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, hogy ez a kifejezés ez tehát hogy túlságosan bő is, de ugyanakkor túl korlátozó is. So he wants pleasing to Krishna either to be replaced by something else. Tehát azt mondja, hogy ezt vagy ezt, hogy örömet okoz Krishnának, ezt vagy helyettesíteni kell valami mással. Or he wants it to be understood that what pleasing to Krishna means. Vagy pedig azt akarja, hogy megértsük, hogy mit jelent az, hogy örömet okoz Krishnának. A definition that's too extensive means too many things can fit in here. Az, hogy túl kiterjedt a definíció, vagy túl bő, az azt jelenti, hogy túl sok minden belefér. Too many things fit in that actually are not bhakti. Túl sok minden belefér, ami igazából nem bhakti. And limiting means there are many things that are bhakti that don't fit in. És aztán az, hogy túl korlátozó, az azt jelenti, hogy sok dolog van, ami bhakti, és ebben nem fér bele. Okay, so we did one. For instance, when a demon's fighting, the demon's not in a devotional mood, obviously. Például, amikor egy démon harcol, akkor ő nincs egy odaadó hangulatban, but it's pleasing nyilvánvalóan. to Krishna. De ez mégis örömet okoz Krishna likes Krishnának. fighting with demons. Krishna szeret a démonokkal harcolni. That's why Jai and Vijay came as Hiranyaksha, Hiranyakashipu, because Krishna wanted to fight. Ezért jött Jai és Vijay, mint Hiranyaksha és Hiranyakashipu, mert Krishna harcolni akart. He likes fighting. Szeret harcolni. Certain class of Kshatriyas like fighting. They enjoy it. Tehát a kshatriyák bizonyos osztálya szeret harcolni, élvezik.
in the same way that, Brahmins like worshipping the deity and chanting mantras. Mint ahogy a brahmanek szeretik a murtit imádni és énekelni a mantrákat. Kshatriyas get the same pleasure out of fighting. A kshatriyák ugyanezt az örömet vagy elégedettséget érzik, amikor harcolnak. They're not afraid of dying. Nem félnek attól, hogy meghalnak. And wounds that they get, they enjoy it. It gives them pleasure. És a sebesüléseket élvezik így. It's the same way as, Vaishyas, they like counting money. Mint a vaishyák szeretik számolni a pénzt. They regularly take out their money and count it. Rendszeresen előveszik a pénzüket és It számolgatják. hasn't increased or decreased, but just... Nem lett több vagy kevesebb, de mégis. And Shudras like doing nothing. És a shudrák szeretnek semmit sem csinálni. They just I like hanging around. Szeretik a semmit tevést. That's because you're a Shudra. Hát azért, mert shudra vagy. So, yeah, everyone has their own means of enjoyment. Szóval mindenkinek megvan az, hogy ő milyen fajta élvezetet szeret. But ultimately, all these things come from Krishna. De végül is mindezek a dolgok Krishnától származnak. No one dreams up of anything. Senki sem álmod meg semmit. So this fighting spirit that's in Krishna, he wants to fight, and demons fight with him. Ez a harci szellem benne van Krishnában, ő akar harcolni, és akkor a démonok harcolnak vele. But we've already gone over that the animosity cannot be bhakti. De ezen már átmentünk, hogy ez az ellenségesség viszont nem lehet bhakti. So just to say that it's pleasing to Krishna is too broad. Szóval csak azt mondani, hogy Krishnának örömet okoz, az túl tág. Demons fit in that category. A démonok is beleférnek ebbe a kategóriába. And demons are not devotees. És a démonok nem bakták. So that's an example, and you can think about other examples. These are very clear. You can think of other examples where it's too broad or too encompassing. Tehát ez egy példa, de gondolkozhatok más példákon is, amikor ez túl tág, vagy pedig túl szűk. Is a cow giving Krishna milk performing bhakti? Az, hogy egy tehén tejet ad Krishnának, az bhakti? I'll leave you to think about it. Gondolkodhatok rajta. Now, then there's the other side, which we said was that it's too limiting. És aztán ott a másik oldal, amikor azt mondjuk, hogy túl korlátozó. Mother Yashoda was breastfeeding Krishna. Yashoda mama szoptatta Krishnát. The milk was boiling over. És közben a tej az kifutott. She put Krishna down. Lerakta Krishnát. And she went to tend to the milk. És akkor elment, hogy a tejjel foglalkozzon. What was Krishna's reaction? Hogy reagált Krishna? He wasn't happy. He wasn't pleased. Nem volt boldog, nem volt elégedett. So Mother Yashoda puts Krishna down, and Mother Yashoda is not doing bhakti. És akkor, amikor lerakja Yashoda mama Krishnát, akkor nem bhaktit végez. But why is she doing that? Well, because she's naturally going to tend to the milk, which is for Krishna. De miért csinálja? Mert azért megy oda a tejhez, tehát hogy ahhoz a tejhez megy oda, amit Krishnának készít. Now, when you put Krishna down and you tend to the milk for your sense gratification, that's a different story. Amikor lerakod Krishnát, és a tejjel az érzékkielégítésed miatt foglalkozol, az egy másik történet. My consciousness is, yeah, I'm boiling down the milk to make burfi that I can enjoy. Hogyha mondjuk az a tudatom, hogy hát fölforralom a tejet, hogy bőrfit készítsek, amit élvezhetek. Not what that Krishna can enjoy, but for me. Nem amit Krishna élvezhet, hanem magamnak. And that's a different story. Akkor ez egy másik történet. So, I was going to say Mother Yashoda is not performing devotional service. De ki mondaná azt, hogy Yashoda mama nem odaadó szolgálatot végez? Just by dint of who she is. Csak azáltal, aki ő. But then what's her intent? De akkor mi a szándéka? Her intention of putting Krishna down and making Krishna angry is for serving Krishna. Tehát a szándék azzal, hogy lerakta Krishnát, aki mérges lett, az az, hogy szolgálja Krishnát. So, in this case, pleasing Krishna
is too limiting, you're, leaving the Mother Yashoda out. Tehát ebben az esetben a bhakti definíciója túl korlátozó, és kihagyja a Yashoda mamát. And then you can just think of other things. És aztán lehet más dolgokra gondolni. Radharani disappears from the rasa dance. Radharani eltűnik a rasa táncból. Krishna is miserable looking for her. És Krishna szenved és keresi. She's not doing bhakti. Akkor ő nem, This akkor ez isn't nem devotional bhakti. service. Ez nem odaadó szolgálat. Because Krishna is upset. Mert Krishna kibukott. What about moods of separation where everybody's suffering? És mi van az elkülönülés hangulatairól, amikor mindenki szenved? So it's not devotion. Akkor az nem odaadás? So you can see that this definition really has to be very accurate, not too limiting, not too expansive. Szóval láthatjuk, hogy ennek a meghatározásnak nagyon pontosnak kell lenni, nem túl korlátozónak és nem túl tágnak. It has to include physical activities and it has to include intent and emotional and mental experiences. Magában kell foglalni a fizikai tetteket, de ugyanakkor a szándékot is, és a mentális és érzelmi tapasztalatokat. So, because Mother Yashoda is not making Krishna happy, therefore obviously just this definition that pleasing to Krishna is too limiting. Szóval, mivel ugye ekkor Yashoda mama nem szerez Krishnának örömet, akkor ez, hogy elégedettséget okoz Krishnának, vagy örömet szerez Krishnának, ez egy túl korlátozó meghatározás. So therefore the Acharya says that you need another definition. Ezért az ácsáriák azt mondják, hogy kell még egy definíció. So what does anukulya mean? Mit jelent az, hogy anukulya? It's devoid of hostility on part of the performer. Ez azt jelenti, hogy mentes a végző oldalán az ellenségességtől. This is your number 15. Devoid of hostility on part of the performer. Szóval a végzője mentes az ellenségességtől. So that excludes the demons. Szóval ez kizárja a démonokat. And it includes Mother Yashoda. És magában foglalja Yashoda mamát. Okay, but De still, someone may argue that Anushilanam is not necessary. De mégis valaki úgy érvelhet, hogy az Anushilanam nem szükséges. If you have this expanded definition of Anukul, then it could just be Anyavilashita Shunyam, Gyana Karma Nibdavdutam, Anukulyena Bhaktirutama. That's fine. Szóval, hogyha az anukulnak a jelentését így kiterjesztettük, akkor ki lehetne hagyni a versből. So, devoid of hostility. Az anusilanamot. Szóval az, hogy mentes az ellenségességtől. But there's a problem with that. De ezzel van egy probléma. And that is, of course, we already talked about from one perspective, while Shil is so important. Persze az egyik nézőpontból már meghatároztuk, hogy a Shil az miért olyan fontos. But here's another. De itt egy másik. My computer isn't inimical to Krishna. A számítógépem nem ellenséges Krishnával. And it's scrolling all of these things about Krishna. És akkor ott van rajta ez a sok tartalom Krishnáról. In fact, I'm writing books on it. És könyveket írok rajta. So does that mean that my computer is also performing bhakti? Ez azt jelenti, hogy a számítógépem is bhaktit végez? You got a pot. Van egy edényed. You're pouring water in it. You have a cup, silver cups. You see 2 silver cups by Radhisham. You're pouring water in them and you're offering them to the deities. Vagy ott van a Radhishamnak az a 2 ezüst pohara, amiben vizet töltünk, és felajánljuk a murtiknak. Is the cup performing bhakti? A pohár az odaadó szolgálatot Is végez? the water performing bhakti? A víz odaadó szolgálatot They're not végez? inimical.
Nem ellenségesek. Obviously, this really is way too broad in this way. Everybody's performing devotion. Így tényleg túlságosan tág, hiszen akkor mindenki odaadó szolgálatot végez. And either that's on one side Mayavad philosophy, és egyik oldalon ez vagy Mayavad filozófia, or on the other side it's the vision of a Mahabhagavata, of a Uttama-bhakti. vagy pedig egy Mahabhagavatának, egy Uttama-bhaktának a látásmódja. So it's not enough that that favorable means that not inimical. Szóval ez nem elégséges, hogy ez a kedvező, ez azt jelenti, hogy nem ellenséges. So yes, from many perspectives and despite different arguments, Anushilanam is needed. Szóval sok nézőpontból és sok ellenérv ellenére az Anushilanamra szükség van. Because it includes acts of devotion. Mert magában foglalja az odaadás tetteit. And it includes thoughts of devotion. És magában foglalja a odaadó gondolatokat. So, anyabilashita sunyam, gyana karmadyanavritam, anukulyena Krishna anushilanam bhaktir uttama. Who thinks they're following it? Ki az, aki úgy gondolja, hogy tudja követni? No? I just want to know. It's something for studying. Ez egy olyan dolog, amit tanulmányozni It's kell. like when you go to school in a class and a professor presents everything, then you have to go home and study the same thing again. Szóval, mint amikor az iskolában elmond a professzor valamit a leckén, akkor utána hazamész, és azt tanulmányoznod kell. And it may be you need to go over it a couple of times before things crystallize. És lehet, hogy néhányszor újra át kell venni, mielőtt kristályosodnak a dolgok. So, Banu Maharaj's Bhakti Rasamrita Sindhu Banu Maharaj Bhakti Rasamrita Sindhuja, and upcoming BBT version of Bhakti Rasamrita Sindhu. És van egy BBT Bhakti Rasamrita Sindhu, amit nem sokára kiadnak. You can see this in the commentary in Rupa Goswami's verses and the commentaries of Vishwanath Chakravarti and Jiva Goswami. Láthatjátok a Bhakti Rasamrita Sindhu verseiben, és Vishwanath Chakravarti és Jiva Goswami kommentárjaiban. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. És Bhaktisiddhanta Saraswati Thakuréban. Okay, 9:30 on the dot. Pontosan 9:30 van. Thank you all very much. Mindannyiótoknak köszönöm. And we will, because I'm leaving next Sunday, on next Sunday I'm not here, just looking at my calendar, but nézem a naptáram. The next Sunday is the 29th. Következő vasárnap 29-e van. I will continue sometime, somewhere. Valamikor, valahol folytatom. Okay, thank you all very much for being so patient and attentive. Jai Srila Prabhupada ki jai, Sri Chaitanya Mahaprabhu ki jai, Rupa Goswami Prabhupada ki jai, Jai Jai Shri Shri Radhe Sham. Okay, I always wanted to chant with the English devotees, but evening is the only time I had for meetings. Akartam énekelni az angol baktákkal, de csak este volt időm a gyűlésekre. És akkor most jön Gopali. My apologies if I didn't quite make it. Bocsánat, hogy nem sikerült. Hare Krishna. Hare Krishna. Akkor átmegyünk. Yeah.